gonna buy some love charms to get you in my arms. I'm gonna buy some love charms to get you in my arms. Sziasztok! Már megint egy mérőműszer, és már megint az FNIRSI-től. Ez most egy lézeres távolságmérő, tulajdonképpen egy mérőszalag helyettesítő műszer, méghozzá egy 40 méteres mérőszalagot helyettesíteni képes műszer, ugyanis ez 40 méteres távolságig képes pontosan, nagyon gyorsan és nagyon egyszerűen mérni. Ebben a videóban megnézzük, hogy milyen minőségű, mit tud, és hogy hogyan kell használni. Tartsatok velem ma is! Az biztos, hogy a csomagolása nagyon igényes, egy ilyen kis kemény karton dobozkája van, itt van egyébként a hátulján, itt vannak a főbb adatai, egyébként beépített aksia van, USB-C-n lehet tölteni, ezt majd mutatni fogom, de nézd meg, hogy mennyire jó ez a kis dobozka, a belső doboz is ilyen merev, és ez szerintem nagyon igényes, én drágább kategóriájú műszereknél se nagyon láttam még ilyet, hogy a doboz kiképzésénél is ügyeltek arra, hogy igazából jól használható legyen. Nézd meg ezt, itt van egy ilyen kis fülecske, és ha ezt így felhúzod, akkor így kiemelkedik a kis készülék a dobozból, és így könnyen ki lehet venni belőle, és ez csak egy ilyen kis papírcetli, de mégis gondoltak erre, és meg van ilyenre csinálva, szerintem ez baromi jó. Na, és akkor itt van a kis készülékecske, van itt a kijelzőjén egy ilyen kijelzővédő fólia. Azt ide beteszem, ráragasztom erre a kis cetlire, hogy esetleg vissza lehessen rakni rá a jövőben, ha kell. És akkor itt van a kis készülékünk, nagyon kis aranyos, ilyen tenyérbe simuló méretű, nagyon finom minőségű, teljesen minőségi a kidolgozása, és a kis használati útmutató. Hát ezt most nem fogjuk végigvenni, hogy mi van benne, részletesen le van benne írva angol és kínai nyelven, hogy hogyan és mire lehet használni a készüléket. Úgyhogy tulajdonképpen ez ennyi. Nézzük inkább, hogy ténylegesen mit tud. Itt 2 gomb van az oldalán, a felsővel lehet bekapcsolni, és akkor tök gyorsan el is indul, és ugyanezzel a gombbal, amivel bekapcsoltuk, ezzel lehet utána mérést is végezni. Alapvetően ugye a legfőbb funkciója maga a távolságmérés. Ez úgy működik, hogy itt a készüléknek az alját, a talpát kell odailleszteni a kezdőponthoz, és akkor, hogyha megnyomom a gombot az oldalán, akkor először egy ilyen lézer pöttyöt elküld, azzal lehet célozni, és hogyha a lézerpötty a mérendő távolság azon a ponton van, aminek a távolságát le akarjuk mérni, akkor ugyanezt a gombot újra be kell nyomni, és akkor elvégzi a mérést, és itt a kijelzőn meg is jelenik. Mutatom megint így kézből is, talán így jobban fog látszani. Ugye oda célzok, aminek a távolságát meg akarom mérni, megnyomom, ott szemben megjelenik a piros pötty, és megnyomom még egyszer, és akkor leméri a távolságot, és itt sárgával kiírja. De hát ezen kívül, a sima távolságmérésen kívül vannak még funkciója, ugyanennek a gombnak a nyomva tartásával lehet választani a funkciók közül. A második funkció, ez az alapterület mérés, tehát egy téglalapnak az alapterületét ki tudjuk vele számoltatni, nyilván úgy, például most ezt a hegesztőasztalt fogom vele lemérni, úgyhogy megmérjük azt a távolságát, vagy ezt a hosszát és ezt a hosszát is, és akkor ebből automatikusan ő kiszámolja az asztalnak az alapterületét. Ugye egyszer oda a szemközti falra mérünk egyet, nem tudom mennyire látszik, ott van a piros pötty, és akkor itt meg is jelent a kijelzőn ugye az egyik mért értékünk, és aztán pedig ide
erre a falra is mérünk egyet. És ugye itt is megjelent a második mért értékünk, és alul sárgával pedig az általa kiszámolt alapterület, és ennyi, tulajdonképpen nem kell számolgatnunk, ugye a két mért értéket összeszorozza, és így megkapjuk automatikusan a téglalapunknak az alapterületét. Ez természetesen sokkal nagyobb dolgok mérésére is használható, hiszen 40 méterig tud mérni, tehát akár egy szobának az alapterületét, vagy bármi nagyobb dolognak az alapterületét is pontosan ugyanígy lehet vele lemérni, és a következő funkció pedig, na vajon mi? Hát nyilvánvalóan a térfogatnak a lemérése, tehát például egy szobának a légköbméterét nagyon egyszerűen le tudod mérni, úgyhogy ha ugye mindhárom méretét, tehát az egyik falhoz, a másik falhoz és a magasságot is leméred vele, és automatikusan kiszámolja. Én most itt ezt meg is csinálom a műhellyel, méghozzá úgy, hogy hogy tudom itt lemérni az egyes méreteket. Na várjál, azt mondja, hogy hát az egyik, a szélességet azt ugye le tudom úgy mérni, hogy erre a falra ide teszem a hátulját, oda a másik falra átvetítek. Oké, 2 méter 22 centi, 3 mm. A másik fal hosszát úgy lemérem, hogy ide jövök a kamera mellé, és akkor ide teszem oda a szemközti falra, átvetítek, oda, hogy oké, itt közben mutatom, megvan már a második méretünk is, és akkor a magasságot pedig úgy mérem meg, hogy ide a kütyűt leteszem a padlóra, és a plafonra fölvetítünk, hogy na, és akkor nézd meg, itt van a 3 méretünk, és a kiszámolt köbméter 19,537 köbméter a műhelyemnek a teljes légköbméterre. Tök jó, ilyen gyorsan és ilyen baromi egyszerűen működik, és nem kell számolgatnod se. A következő funkció pedig a Pitagorasz tételt veszi alapul, ugye egy háromszögnek az átfogóját tudjuk vele kiszámoltatni, hogyha itt az asztalon ugye mérek egyik oldalt, mérek egy másik oldalt, akkor tulajdonképpen ezt az asztalnak az átlóját mutatja meg, hiszen a két oldal által befogott átló lesz ebben az esetben a háromszögnek az átfogója, és itt mutatja is, hogy az mennyi, ezt is magától kiszámolja nekünk. És aztán ezen kívül még a következő funkcióban ugye szabályos háromszöget, és ez nem is tudom, hogy a háromszögnek az a kis része, amit ott sárgával jelöl, az milyen. Én mértamból nem nagyon voltam jó, se általános, se középiskolában. Na, de minden esetre még ilyet is lehet vele számoltatni. És akkor így tulajdonképpen körbeértünk, visszatértünk a normál távolságmérő funkcióhoz, tehát valójában ennyiféle dolgot lehet vele mérni, illetve automatikusan kiszámoltatni. Szerintem ez tök jó. Sok esetben megkönnyíti az ember dolgát, meggyorsítja a méréseket, hogyha nem kell számolgatnod, csak kattintani néhányat, és már ki is írja a kiszámolt értékeket. Ezen kívül a használati útmutató azt mutatja, de itt csak ennyit tér ki rá, hogy van valamiféle Bluetooth connectivity és valamilyen applikáció, ott egyébként villog is a Bluetooth kis ikon, hogy ezek szerint keresi a kapcsolatot, és erről összesen ennyit ír a használati útmutató, hogy itt van ez a QR kód, ahonnan az applikáció letölthető. Hát én ezt megpróbáltam, de nem jártam sikerrel, be tudtam szkennelni, és utána ki is írta, hogy megjelenítés a Google Play járóházban, de ott viszont nem találta meg az alkalmazást, úgyhogy ezt én nem tudtam letölteni. De szerintem, mivel ennyi az egész említés róla, és semmi több, innentől kezdve már kínaiul van a használati útmutató, én nem hiszem, hogy különösebben nagy funkcionalitás rejlene még az applikációban, minden esetre én sajnos nem tudtam kipróbálni, de elvileg van hozzá az is.
First charm's gonna be a heart that won't be broken. An next one's gonna be a love scene where smooth words can be spoken. Third charms must be a pair of lips that only were meant for me. Fourth charm's gonna be the month and day that I wait until we dead. Én azt tapasztaltam, hogy többféle mérőszalaggal is összehasonlítva a kütyű által mért értékeket, hogy nagyon pontos. Hozzáteszem, hogy a viszonylag olcsó, például obis mérőszalagról azért nehéz eldönteni, hogy az tulajdonképpen tökéletesen pontos-e. Minden esetre nagyon hasonló, még nagyobb távolságoknál is szinte milliméterre ugyanannyit mutat, mint a mérőszalagok, de ha esetleg mégse lennél elégedett, vagy neked van olyan mérőeszközöd, amiről biztosan tudod, hogy tökéletesen pontos, akkor magát a kütyűt is lehet kalibrálni, plusz 10 és mínusz 10 mm közötti állítási lehetőség van, tehát hogyha van mondjuk egy tökéletesen 1 méter hosszú valamid, amiről biztosan tudod, hogy annyi, akkor annak a lemérésével és ahhoz való hozzáállítással, tökéletes pontossággal be lehet állítani, hogy utána az ő mérései is ahhoz igazodjanak, de mondom még egyszer, nekem az volt a tapasztalatom, több mérőszalaggal is összehasonlítottam, hogy azokhoz nagyon pontos ennek a mérése. Az viszont egy óriási előnye, hát azt láthattátok, hogy mennyivel sokkal gyorsabb mérni, mint egy mérőszalaggal, főleg, hogyha olyan dolgot akarsz lemérni, ahol nem tudod hova beakasztani a mérőszalagnak a végét. Ráadásul ugye 40 méter hosszú mérőszalag nem nagyon van, meg azzal a mérés az eszméletlenül macera elsétálni az egyik végével, azt ott beakasztani, vagy 2 ember kell hozzá, ezzel meg csak egyszerűen oda irányítod a kis piros pöttyöt, megnyomod a gombot és le van mérve, és olyan egyébként a piros pötty, kint napfényben is néztem, hogy tényleg meglehetősen távolra elvilágít, és meglehetősen messziről is látszik, tehát valóban, mert hogy nyilván a pöttyel ugye arra a mérendő felületre kell célozni, aminek a távolságát le akarod mérni, tehát azt látni kell, hogy hol van a pötty, de meglehetősen jól látszik, még napfényben is, elég nagy távolságból is. Úgyhogy a kütyűről ennyit, nekem nagyon tetszik, nagyon jó a kijelzője, nagyon jól látható az egésznek a felépítési minősége teljesen rendben van, nagyon kicsi, nagyon könnyű, akár egy kicsi ingzsebbe is elfér. Igazából talán az egyetlen egy kifogásom vele kapcsolatban az pont ez, hogy mivel ennyire kicsi és könnyű, ez amúgy nagyon jó benne, viszont olyan kicsit attól tartok, hogy ezt úgy viszonylag könnyű elveszíteni, és ezért szerintem nem lenne rossz, ha lenne rajta egy ilyen valami kis fül, amiben egy ilyen kis madzagot vagy valamit bele lehetne akasztani, és akkor úgy akár így a csuklóra lehetne, fel lehetne fűzni a csuklóra, vagy felakasztani az övre, vagy bármi ilyesmi, de sajnos nincsen rajta semmiféle akasztó, tehát erre nincs lehetőség, de egyébként szerintem kifogástalan, és ahogy mondtam, egy USB-C bemenet van rajta, ahol egy bármilyen telefontöltőfejjel fel lehet tölteni, de egyébként teljesen sokáig bírja az akkuja, én most már itt használgattam, hiszen finisébe ért a garázs betonozás, már a benti részeket az év során, amikor volt időm, akkor az összeset megcsináltam. Itt az utolsó előtti részt a CRV garázsa előtt, tegnap előtt lebetonoztam, még ott van egy ilyen 2x3 méteres rész a Seicento-nak a beállója előtt, ami még hátra van, és már ennek az összes mérését is ezzel a kis kütyűvel végeztem múltkor, és azóta is teljes töltöttséget mutat a kijelzőn, úgyhogy szerintem az akku egészen sokáig fogja bírni egy töltéssel. Szóval FNEC IR40 nekem tetszik, úgyhogy én megtartom. Nekem eddig nem volt ilyen lézeres távolságmérő, de az ilyen építő, betonozó
garázsépítő, meg mindenféle munkáknál is baromi jól fog jönni, de egyébként, ahogy láthattátok, jóval kisebb méréseknél is nagyon jól használható, úgyhogy ezentúl én ezt fogom használni itthon a jövőben. A linkjét berakom a videónak a leírásába szokás szerint, ott meg lehet nézni, meg is lehet tőlük venni. Nyilván ez is egy kínai cég, de ők kifejezetten mindenféle mérőműszerrel foglalkoznak, a pH mérőtől kezdve eszméletlen sokféle, még éjjellátójuk is van, arról egyébként volt már videóm korábban, de nagyon sokféle műszerük van, ott a honlapjukon az összeset meg lehet nézni, meg is lehet rendelni, viszonylag gyorsan meg is érkezik, vám és áfa meg minden mentes, csak annyit kell fizetni, amennyit ott a webshopjukban láttok. Szerintem az áraik is jók ahhoz képest, hogy ezek már tényleg jó minőségű műszerek, úgyhogy erről ennyit. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, hype-ot is nyomhatsz, ha van rá lehetőséged, és ha érdekelnek az ilyenféle témák, akkor iratkozz fel, ha még nem vagy, mert hasonlók jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!